Ezt nem hagynánk ki semmi pénzé. Azért. Azért lépjél már oda neki egy picit. Jó? Ahogy a 650 és Renault feldübörög. Küldje neki! Oh. Húzta a földön a... Az bazdmeg elakad valami kátyúba. Bazd meg, az akkor át fog szólni. Jobb hangja volt, mint egy $600 kocsilag volt. Ki a faszom kőfogó? Szólna életben. Hát, megbasztak érte. Nyilvánvaló. Ajtó. Ajtót csukd már be! Azt mondtam, hogy csukd be az ajtót! Igen, és